Amint megszületsz, kicsikém, elviszlek, hogy megismerd azt a sok-sok szép helyet a városban. Elmegyünk Szókálóba, hogy ismerd a történetét, és Csapultepekbe, hogy szórakozz egy jót a Vidám Parkba. És Szocsimilkóba, hogy ott... Nem, Szocsimilkóba nem viszlek el soha. Mária! Mária! Elindultam, és nézd csak, kit hoztam. Tanár úr, Isten hozta, de jó, hogy eljött. Hát, nekem mennem kell. Viszlát, tanár úr! Viszlát, Krisz! Hoztam pár könyvet, hogy gyakorold az olvasást, Mária. Péter és a farkas. Péter és a farkas? Ez egy klasszikus mese, tetszeni fog. Egész biztos, tanár úr. Minden mesét elolvastam, amit a tanár úr hozott nékem. Nekem? Nekem? Az a helyzet, Mária, hogy amilyen remek tempóban haladsz, legközelebb regényeket hozok neked. Biztos tetszenek majd. Minden, amit olvasni hozott, és minden, amit megtanított, az boldoggá tett, tanár úr. Rendben. Tudom, mennyire tetszenek majd a regények, amiket hozott a tanár úr, de a mesék szörnyen tetszettek. Vagyis nagyon. Esténként felolvasok majd belőle a babámnak. Igaz, tündérbogár? Ez a gyerek nagyon szép lesz. Már tudja, mennyire szereti az anyja. Igen. Ő az én szemem fénye, tanár úr. Akár fiú, akár lány. Ő lesz az életem értelme. Hogy tovább folytassam. És ne hagyjam, hogy legyőzzön a fáradtság. És ezt magának is köszönhetem. Mária, mit szólnál, ha nem magáznál tovább? Hanem tegeződnénk? Hogy képzeli ezt? Hiszen maga a tanár, én a tanítvány. Nem, szó sem lehet róla. Mária, én úgy érzem, hogy te már nem csak a tanítványom vagy, hanem a jó barátom is. Te nem tartasz engem a barátodnak? Mária, kérek egy kávét. Hagylak dolgozni, Mária. Legyen szép napja, Áriáha úr. Este várlak, Mária. Tanár úr! Ez így jó lesz. Tessék, Mária. Kérhetnék egy szívességet? Hát persze. Meg tudná nézni, hogy milyen a levél, amit írtam? Természetesen. Ez egy gyönyörű levél lett. Ráadásul tökéletesen lett megírva. Mária, most jól figyelj rám. Ha továbbra is ilyen szépen haladsz a tanulmányaiddal, bármilyen célod lehet az életben. Mert neki 2 helyet kell ennie. Köszönöm, Donya Feli. Gondolom, szabad cukrot enned, ugye nem tiltották meg? De kicsoda? És miért? Hát az orvosod. Hát még nem vizsgáltak meg, hogy áll a terhességed? De minek? De hát... Mária, tudod, nagyon fontos nyomon követni, hogy van a baba. De hát miért ne volna jól?
Krisz, szeretnék kérni tőled valamit. Mondja csak, tanár úr. Ez itt a papíron egy rendelő címe. Szeretném, ha odavinnéd Mariát, hogy elvégezzenek rajta minden vizsgálatot. Ó, tanár úr! Gondolja, hogy Mária hajlandó lesz rá? Nem tudom, hogy csinálod, Krisz, de muszáj lesz meggyőznöd őt. A saját egészségéről van szó, meg a babáiról.